Sportmagazin. A heti sportás a Jenei Trét Kft. Támogatásával. Több száz ló és lovas halason. A nyár közepén is megtelt versenyzőkkel a lovasbázis. Junior Open már 10. alkalommal a Salakon. Idén nyáron is ingyenes sportolási lehetőséget kínál a Halasi Teniszklub. 1898-tól napjainkig sporttörténeti kiállítás nyílt városunkban. Jó estét kívánok a Sportmagazin minden kedves nézőjének. Önök a szokásos keddesi sportműsort látják itt a Halas Televízióban. A kínálat Junior Open, díjugrató lovasverseny, sporttörténeti kiállítás. Vendégünk egy különleges motoros rekorder lesz. Hamarosan érkezik ide a stúdióba Árvai József, akinek hobbija a száguldás. Remélem velünk tartanak. A hétvégén újra Halas volt a lovas élet központja. Két nap alatt több mint 430 startot láthatott a közönség a nagymúltú lovasbázison. A B kategóriás díjugrató versenyen a halasi lovasok is rendre jó helyezést értek el. Hosszú évek kitartó munkájának köszönhető, hogy a hétvégén újra Halasra figyelt a lovasvilág. A B kategóriás lovasversenyen az új generáció is kipróbálhatta a világhírű halasi lovaspályán a versenyzést. Többek között ugye az én gyermekem is lovagol, de tudok sorolni példát Szász Attilának, a kisfia is itt most versenyzett. Vagyunk többen így. És ugye a kisebbik lányom is itt fog majd szerintem versenyezni majd. Szeret ide járni mindenki. Nagyon ritka az ekkora alapterületű pálya, ritka a füves pálya. Így, hogy a melegítő pályát teljes egészében megcsinálták, illetve van mellette egy másik kisebb pálya, elférünk kényelmesebben. Jó, teljesen jó lett a kiszolgálás. A halasi szervezők profizmusát és a helyszín minőségét bizonyítja, hogy a két nap alatt több mint 430 startot láthatott a közönség. Rózsahegyi Róbert versenyigazgató szerint mindez jó felkészülési lehetőség az augusztusi versenyre. Augusztusban championátus döntő, ugye ami a gyermeklovasoknak a döntője, országos döntője, lesz megrendezve Kiskunhalason augusztus 20-tól 23-ig, 4 napon keresztül, akkor is ingyenes belépéssel és természetesen vendéglátással várjuk a kilátogató helyi közönséget, és hát ott úgy gondolom, hogy újra nagyon nagy számú lólétszámra lehet számítani az előzetes felmérések alapján. Határon innen és túlról is jöttek lovasok. Fazekas István szerint erre a magyarázat nagyon egyszerű. Körülbelül olyan érzés lehet, legalábbis nekem, mint a világ vezető lovasainak, mit tudom én, mondjuk Áhemba lovagolni. Nekem személy szerint Kiskunhalason versenyezni ezt jelenti, mint hogyha a világ egyik legjobb pályáján lennék. A kétnapos lovasverseny részletes eredményei elolvashatók hírportálunkon a www.halasmedia.hu-n. A szervezőkre még sok munka vár a következő hónapokban is. A versenyigazgató szerint a pályák kiválóak, a környezeten kell még dolgozni. Én azt gondolom, hogy folyamatos fejlesztésekre van szükség, hiszen bár a melegítő pálya, ami tényleg minden lovas szerint az ország egyik legjobb melegítő pályája lett, és a füves pálya nagyon rendben van, azért most már a kiszolgáló épületekre is, hiszen vannak itt közel 100 éves istállók, amik igen-igen várják a felújítást. Mindemellett, hogy a Városgazda ZRT emberei folyamatosan a karbantartást és a napi munkát elvégzik, de hát valljuk be, hogy vannak olyan részek, amiket nem lehet sokáig takargatni, és hát egy kicsit a helyhiánnyal küzdünk, amit próbálunk megoldani, hogy ezt a bővülő startszámokat minél jobban ki tudjuk szolgálni. Az idén is ingyenes játék és versenyzési lehetőséget biztosít diákok számára a Halasi Teniszklub. A hagyományos már 10. Merkbau Junior Open minden szerdán egészen a nyár végéig várja a tenisz iránt érdeklődőket. Sokak szerint kihagyhatatlan lehetőséget biztosít a Halasi Teniszklub azzal, hogy egész nyáron, szerdánként ingyenes sportolást, sőt versenyzést kínál a diákok számára. Sokan élnek a felkínált sanszal, de még van hely a pályákon. Ugyanúgy folytatjuk, ahogy már 10 éve folyik a Junior Open, ez a 10. Merkbau Junior Open, illetve korábban ugye nem Merkbau volt, akkor is támogatta Merkbau, de most már 4. alkalommal
a Mergó nevet is fölvette a Junior Open. Annyit, hogy ugyanaz a rendszer, folyamatos játék szerdánként 10 órától, szabad nevezés, tehát azért open, mert ugye nyitott, bárki bármikor csatlakozhat, pontgyűjtő rendszer van, és a végén augusztus közepén, ha jól emlékszem, akkor lesz eredményhirdetés az összegyűjtött pontok alapján. Több csoportba bízunk benne, hát most egyelőre fiú-lány, de aztán ha adódik még, én bízom benne, akkor korcsoportok is lesznek ezeken belül. Mi az, amit itt a nyár folyamán megtanulhatnak a gyerekek? Hát Junior Openen szerintem a küzdeni tudást tanulják meg, mert ahogy én az előző években is figyeltem, itt nagyon kiélezett harcok van, vagy voltak. Tehát a küzdeni akarást, a brusztolást és azt, hogy mindenki szeretne nyerni, de veszíteni is tudnak, tehát hál' Istennek azt is megfigyeltem, hogy nincs olyan probléma, hogyha veszít egy meccset, akkor teljesen magába dőlne. Tehát megtanulnak veszíteni, és ami nem egy hátrány szerintem. A pálya nyitott, várják még a nevezőket, hiszen valamikor el kell kezdeni. Évek óta teniszezem, és most itt vagyok ebbe a táborba. Már több, 1-2 éve vagyok ezen a Junior Openen, és akkor idén is eljöttem, hogy játszok, meg tudjam, hol tartok. És kik a nagy ellenfelek, kik vagy együtt, és milyennek ítéled meg az idei mezőnyt? Hát... most egyelőre itt még jelenleg elég kevesen vagyunk. Egy ismerősöm van, akit közelebbről ismerek, vele szoktam játszani, együtt edzünk. Nagyjából ennyit tudok a mezőnyről. Mit vársz magadtól ezen a nyáron? Mit szeretnél megtanulni? Mit tudsz majd hasznosítani ebből a tudásból? Hát igazából most egy meccs kezvéért jöttem. Azért szeretnék nyerni is egy-két meccset, de szerintem nem fogom megnyerni, de azért nagyon remélem, hát szeretnék egyszer legalább nyerni. Jó kijönni, és játszunk a haverokkal egyet, meg hát ugye én minden évben szoktam. Hogyan tudod ezt beosztani a nyaradba, a vakációba, ezt az egész teniszprogramot? Hát megpróbálom mindig beosztani, most is igazából tábor vagyok, de elhozott apukám, és megpróbálom. Meg szeretném most már megnyerni. Hol tartasz a teniszezéssel, merre kell elindulod, hova kell fejlődnöd? Hát még kell fejlődnöm sok mindenbe, de meg vagyok elégedve magammal. Mi az, amiben szeretnél fejlődni? Hát szervágba inkább, igen. Szervágba. És ezt hogyan lehet gyakorolni? Hát ezért is ugye járok versenyekre nagyon sokszor. Most is versenyről jöttem, meg megyek is, és akkor hát így. Meg edzéseken is nagyon sokszor gyakorlom a szervákat. A 10. Mergbau Junior Open a nyár végéig várja a halasi diákokat. Szerdánként ott az ingyenes lehetőség, kár lenne kihagyni. Ilyen még nem volt városunkban. A múlt héten sporttörténeti kiállítás nyílt a városi sportpálya épületében. A fotók, az emlékek a 19. század végére nyúlnak vissza, tehát közel 120 esztendő halasi sporttörténetét tartalmazza a tematikus tárlat. Ez a kiállításon mink is kitettünk egy pár tablót az eddigi focitornákról, próbáltam olyan pillanatképeket keresni, ami alapján mindenki vagy magára találva egy szép emlék jut eszébe, és természetesen az eddigi csapatképeink is fönn vannak a tablón. Vlasics Zoltán, a rendhagyó sporttörténeti tárlat főszervezője köszönti a jelenlévőket, a hiánypótló és rengeteg friss információt egybegyűjtő kiállítás megnyitóján. A több mint egy évszázadra visszanyúló emlékezés sokaknak szerzett kellemes meglepetést. Ez egy fantasztikus szerintem, mert tényleg az elmúlt 100 évnek, vagy 115 évnek a kiállítása, és olyan emberek vannak rajta, akiket még én is ismertem, sőt, akikkel annó a 60-as, 70-es években még futballoztam is, de nekem fantasztikusan klassz dolog. Van-e olyan, ami esetleg számodra sem volt ismert, és itt ismerted meg? Van, persze. Tehát akik 1960-tól visszafele futballoztak, azok egyértelműen számomra nem voltak ismertek. Sőt, én például nem tudtam, hogy a 1900-as években 6 meg 8 csapat volt itt Kiskunhalason, tehát
tehát, sőt azt sem tudtam, hogy például innen olyan emberek kerültek ki a válogatott élére, illetve a válogatott szövetségi kapitány élére, akik itt futballoztak és itt rúgták az első gólokat. Nagyon örülök, hogy egy ilyen kiállítás végre már ide a sportpályára kikerült, hiszen a legtöbb labdarúgás itt, minden mérkőzés azért ez a hazája. Hát igen, én is azért körbenéztem a képeket, bizony, hogy eszembe jutottak, hogy Atyaisten, mi is volt itt az elmúlt több mint 100 évben. Nagyon büszke vagyok arra, hogy Kiskolas a kiskolasi Medosz, ugye 1902-ben alakult, hogy ma is van, és még ez mellé alakult egy új sport egyesület, a Szilárd RFC, hiszen itt valamikor 9-10 egyesület volt a Kiskolason, és rengeteg labdarúgó volt, és azok közül azért vannak büszkeségeink is, akik elkerültek a városból, és hírnevet szereztek Kiskolasra. És ahogy most nézzük a per pillanat, ugye itt is a BSK Julinájson ügyes gyerekek vannak, helyi gyerekek vannak, ez mellett meg az utánpótlásunk, a Bozsik programot is, ha nézzük, egyre több tehetséges fiatal srác kikerül, reméljük, hogy fő is kerül olyan helyekre, hogy újra egy igenis színvonalas bajnokságban játszanak, és hírnevet hoznak a városnak. Peti, vannak-e ismerős arcok, képek, fotók, amelyek emlékeket ébresztenek benned? Igen, vannak, hiszen nagyon jó nézni azt a 70-valány éves NB-s bajnokságban szereplő játékosokat, ahol én labdaszedő voltam, és így visszanézve, vagy a Várhegyi, Hődör, szóval akiket már ugye játszani én nem láttam, de azért a Fakupán, ami nagyon jó volt itt Halason, a akkori Fakupa, ott még öregekként játszottak, hiszen volt lehetőség ebben a Fakupában például Hődőrrel játszani egy csapatban. Ő már akkor 50-valány éves volt, de azt hiszem, hogy meglátszott rajtuk, hogy olyan technikát, olyan labdarúgásért minden odaadó, minden a szívükbe, a lábukba, mindenbe, hogy igenis azoktól jó volt tanulni, és szerintem most is lesz olyan, akitől lehet tanulni már. A halasi sporttörténetet bemutató tárlat még egy hónapig látható a városi sportpályán. Jerémiás Donát toronymagas esélyesként magabiztosan egyéni rekordot futva megnyerte a serdülő magyar bajnokságot 300 méteres gátfutásban. Felvezetésként Donát 100 méter gáton sem talált legyőzőre, így a halasi atléta két aranyérmet nyert a magyar bajnokságon. És még mindig atlétika. Váradi Krisztina az U23-as atlétikai Európa bajnokságon Tallinnban a diszkoszvetés selejtezőben 49-41-jel a 16. helyezést szerezte meg. A KFC felnőtt csapata mellett ma az ifjúsági együttes is megkezdte felkészülését az őszi idényre. A csapatot továbbra is a felnőtt gárda kapusa Gerner Dániel irányítja. Nézzük most képes rövid híreinket. Az eddigi kimagasló eredményeknek köszönhetően Olaszországban egy nemzetközi edzőtáborban vett részt a múlt héten a Halasi Fitness Egyesület 9 versenyzője. Európa szinte valamennyi országából érkezett sportolók napi 4 edzésen vettek részt, 7-8 órát töltöttek a tornateremben. A szaktábor egyik vezetőedzője Tóth Péter volt, aki elsősorban akrobatikát tanított a lányoknak. Tegnap elkezdte az augusztusban rajtoló megyei elsőosztályú labdarúgó bajnokságra való közvetlen felkészülését a Kiskunhalasi FC. Kis Péter edző kemény alapozó munkát tervez az első hetekre, majd edzőtáborba Kunfehértóra utazik a gárda. Ezt követően edzőmérkőzések hangolnak az őszi startra. Nagyon pozitív, megerősítő visszajelzéseket kapott a Kiskunhalasi UKSC a két hete a Vadkerti tónál rendezett második Kupi Kupa strandkézilabda torna kapcsán. A 17 csapatos torna résztvevői várják a folytatást, így elképzelhető, hogy még a nyár folyamán újabb strandkézilabda kupát rendez az UKSC. A Halasi MB2-es csapat egyébként augusztusban kezdi el a felkészülést az őszi idényre. Ezután, kedves nézők, valami teljesen más következik, egy különleges rekord kísérlet előterében vagyunk. Ennek kapcsán vendégünk ma Árvai József, akit mindenki csak Jocinak hív. Jó estét kívánok, szia! Szia, köszöntöm a nézőket! Először vagy itt nálunk, de nem véletlenül, hiszen egy különleges sportágat űzöl most már jó hosszú ideje. Joci, tulajdonképpen miről van szó, milyen sportág és mi az egyedisége?
Hát ez egy Street Fighter motorozás, amit körülbelül 6-7 éve kezdtem el űzni. Ezt általában nagy motorokkal, erős motorokkal szokták csinálni, és különböző mutatványokkal hátsó keréken próbálunk, mert minél többet menni első keréken próbálunk gurulni, különböző kiállásokat művelünk a tankra, esetleg a hátsó ülésre, és ezeket próbáljuk összekötni, hogy minél dinamikusabb legyen. Jóci, ne haragudj, hogy ezt mondom, de ilyet már láttam én is Halason, és nem egyedül te ültél motoron és hajtottad végre ezeket a mozdulatokat, de itt látjuk a képen, hogy ez a te különlegességed. Mi ez a különlegesség? Légy szíves, kommentáld itt az eseményeket, amit a kedves nézők látnak a képen. Hát ezt úgy kell elképzelni, hogy a bemutatózás keretein belül elkezdtünk hátrafele motorozni, és ez nekem nagyon megtetszett, és olvastam egy cikket, hogy van ilyen, hogy a hátrafele motorozás világrekordja. És arra gondoltam, hogy ezt megpróbálom megdönteni. De hogy jutott ez eszedbe, hogy hátrafelé, tehát félelmetesnek tűnik ez a dolog. Hogyan kell ezt elképzelni, hogyan ültél föl, hogyan próbáltad ki? Hát mindenféleképpen biciklivel kezdtem én is. Szóval biciklivel megtanultunk nagyon jó hátrafele biciklizni, és azután próbáltuk ki motoron is. Na most ugye motoron elég bonyolult, mert ugye jobb kézzel kezelem a kuplungot, bal kézzel húzom a gázt, és ezt ugye összehangolni, plusz ugye nem is látok hátrafele, elég bonyolult művelet, de viszont elég látványos, ezért a bemutatózásban megpróbáltuk beleépíteni. Jóci, hányszor estél el? Hát már estem egy párszor. Be kell ismerni, hogy hátrafelé nagyon rossz esni, mivel az ember nem lát semmit, hogy hova fog esni, nem tudja egyáltalán lekontrollálni, úgyhogy hát sajnos azt kell mondani, hogy egy picit a szerencsének köszönhet, hogy az ember hogy esik. Szerencsére még hátrafelé nem volt nagyobb esély sem. Mániákus vagy? Vagy mi az, hogy elesel, fölszállsz, ilyen Kejfej Jancsi, vagy Kejfej Jóci? Hát igen, mindenféleképpen. Hát, ugyanúgy, mint a sportágnak, a gyakorlás viszi úgy is előrébb az embert, és ezáltal megpróbálom én is minél többet gyakorolni, és ez úgyis így fog idő után majd valószínűleg minél tökéletesebben működni. Józsi, de hogyan zajlik ez a gyakorlás? Tehát hogyan kimész egy zárt helyre, mert úgy tudom, valami zárt utakon próbálkozol ebben, természetesen közúton ezt nem szabad megpróbálni. Hogyan zajlik ez a gyakorlás? Hogy oda mész, hogyan zajlik ez? Hát igen, ez úgy szokott menni, hogy erre van egy fehér motorom, egy kifejezetten Street Fighter motorom. Ez milyen motor? Ez egy Honda CBR 600-as. Amit én kiviszek futóval, leszedem, bemelegítem a motort is, és elkezdek vele gyakorolgatni különböző trükköket, és van, hogy úgy, csak úgy eszembe jut, és akkor egy-egy elemet megpróbálok összekötni a másik elemmel, és abból lehet, hogy valami jól fog kisülni. Ez a motor, ez véletlen választás, vagy tudatos volt? Tudatos volt. Ezt a Street Fighter sportot általában akik űzik, azt vagy ő Honda CBR-edság, vagy pedig egy Kawasaki ZX6-os típusú motorkerékpárral. Ezek a motorkerékpárok már annyira elnyűhetetlenek, hogy ezek nagyon jól bírják a kiképzést. De mire gondolsz ez? Mit jelent az, hogy ez erre alkalmas, vagy erre is alkalmas ez a motor? Hát ezek már elég új típusú motorok, injektor befeskendezéssel működnek, ami azt jelenti, hogy ha véletlenül a motort én túlhúzom holdponton, vagy pedig nagyon magasra felkerül, akár az első kerék, akár a hátsó kerék, akkor sem fog megállni, hanem az injektornak a szivattyúja folyamatosan biztosítja a benzinellátást. Én nem értek hozzá, de néhány adatot mondjál el a motoroddal kapcsolatban, mit tud, hány lóerős, mi a végsebessége, és mire gondolod? Hát a CBR-en az egy 126 lóerős körülbelül gyárilag, 600 köbcenti, egész jó futóműve van neki, viszont abban az a nagy csel, hogy annak egy a hátsó lánckerék az egy speciálisan gyártott nagyon nagy lánckerék, ezáltal a motor végsebessége meglehetősen lecsökkent, viszont ereje nyomatékban nagyon-nagyon megnőtt. És ez az utcai bemutatózása nagyon jó, ilyen különböző bemutatókat tartunk, mert nem kell nagyon nagy sebességgel menni, és ezáltal, mint hogy azt mindenki tudja, a legtöbb trükköt kis sebességgel a lendezet bemutatni. A másik motorom, az egy Suzuki Hayabusa, az egy 175 lóerős motor, nagyon nagy köbcentivel. Ez most a fehér, így van. A Hayabusa, hát a Hayabusának végsebességéről nem nagyon beszélünk, 300-nál elméletileg eltilt egy elektronika benne, azt tudja is. Őrület. Hát neked most a sebesség a lényeg, nem a mutatványozás, hiszen most erre készülsz, hogy a világrekordot megdöntsd. Hol tartasz most jelen pillanatban, mennyinél jársz? Igen, mindenféleképpen ez a célom. Múlt hónap június 26-án Kunmadarason, egy zárt repülőtéren 217 km/órával mértek be hátrafelé. Ezt körülbelül aktívan tudtam tartani háromszor, 5-6 próbálkozással pedig 196 és 198 km/órával mértek be 400 méteren. Hát azt áruld már el, hogy ekkora sebességnél te hogyan tájékozódsz, hiszen másodperceként nagyon-nagyon sokat mész hátrafelé. Igen. Hát én ugye hátrafele már, mint előrefele nem látok semmit, mivel hogy a szélvédelem miatt nekem előre kell hajolnom a hátsó ülés felé, ezért az utat látom, amit elhagyok, és az alapján próbálok meg tájékozódni.
És ezt egyenes vonalon tudsz haladni, vagy ennyire képzett, vagy nem tudom, ezt tudom képzelni, hogy olyan zajlik ez, hogy hogyan mersz ekkora sebességgel és húzni, valami jelzéseket te kapsz, hogy Jóci, húzzad még, tudod, hogy 200-nál jársz, 190-nél jársz, hogyan tájékozódsz ilyen tekintetben, a külső információk mennyire számítanak? Hát mindenféleképpen számítanának, ha lennének esetleg, de nincsen semmi külső információm. Annyit csináltam meg most legutább Komodoroson is, hogy magammal szemben felfogadtam egy GPS-t. Én azon láttam, hogy én mennyivel megyek, körülbelül meddig kell még húzni, esetleg meddig szeretném húzni, de magát az útból nem látok semmit, ahhoz nekem tényleg csak amit elhaladok, az mellett látom. Vagy esetleg, hogyha felnézek, akkor látom, hogy most körülbelül a pálya melyik részén tartatok, és onnantól nekem hogy kell korrigálnom. Jó, 217-nél jársz, ez így is már van. Hihetetlen, hát én amikor így megyek van. Autóval, 120-a más sokatnak érzékelem, és úgy, hogy ugye semmi védelmed, nincs a bukósisakon kívül tulajdonképpen, tehát iszonyatos veszélyes, de egy óriási lépésre készülsz most. 217-ből szeretnél 240 valamennyit, tehát a világcsúcsot szeretnéd megdönteni. Ezzel hogy állsz jelen pillanatban, mikor lesz ez a kísérlet, és mik a motivációid? Hát mindenféleképpen nagyon meg szeretném dönteni, ez egy Guinness rekord, ezt egy magyar úriember jegyeztette be a Guinness rekordok könyvébe 2002-ben, ez 2002 végén egy angol úriember meg is döntötte, 244,1 km/h most egy Guinness rekord, nekem ezt kellene túlszárnyalnom. Hát mindenféleképpen nagyon remélem, hogy sok esélyem van rá, a motorom biztos, hogy tudni fogja. Én is úgy gondolom, hogy ha nem lesznek különböző zavaró tényezők, ilyen szél esetleg, vagy eső, akkor nagyon bízom benne, hogy sikerülni fog. Jóci, nekem túl nagynak tűnik ez a kilométer fejlődés, hogyha beszélhetünk erről, mert azt elfogadom, hogy 200 körül, az is fantasztikusan mész, de amikor már a határokat feszegeted, akkor 1-2 km/h sebesség is nagyon soknak tűnik, itt meg 20-valamennyivel kéne javulnod. Ez mit jelent a számodra? Illetve hogyan történik meg ennek a pontos mérése? Hiszen, hogy a Guinness Recorder kísérletre készülsz, akkor ott hivatalos ceremónia van. Igen. Azt tudni kell, amikor legutára voltam Komodoroson, hogy 400 méteren mértek. Én ott teljesítettem elég sokszor, mondom, azt hiszem 6 vagy 7-szer a 194-5 km/h. Utána volt egy kis esélyem, hogy kicsit hamarabb induljak, mint 400 méter. Így bírtam teljesíteni 217 km/h. Augusztus 15-én, amikor lesz majd ez a rekordkísérlet, egy külön nekem egy mobil mérőrendszert, amit a Guinness rekordok által hitelesített mérőrendszer lesz, azt fognak kihelyezni, és ezt valószínűleg olyan 1 km-re fogják körülbelül kirakni, szóval sokkal több időm lesz, hogy én húzni fogjam a gázt. Jóci, ez nyilvános? Igen, ez egy nagyon nagy rendezvénysorozat lesz. Ez az utolsó rendezvény Komodoroson, ez augusztus 20-ai körül szokott lenni, most éppen a 15-ai hétvégére esett, és itt háromnapos lesz az egész rendezvény, ez egy nagyon nagy gyorsulási, autós, motoros gyorsulási verseny lesz, és annak a keretein belül leszek én, mint egy Guinness rekorder. Akkor számítana, hogy sok halasi barát, ismerős menjen le és buzdítson? Érzékeled egyáltalán ezt ilyenkor? Hát igen, azért külső hangokat hallok mindenféleképpen. Hát persze nagyon sokat számít az, hogy minél több ismerős van, minél többen jönnek, és hogyha remélem sikerülni fog, akkor minél többen fogunk neki tudni örülni. Jóci, nagyon örülök neked, és fantasztikusnak tartom ezt is, amit már elértél. Augusztus 15, 400, 240 valamennyit kéne menned, 241-nél többet kéne menni, és mi lesz akkor, hogyha ezt eléred? Hát alapvetően mindenféleképpen magamnak szeretném ezt csinálni, csak is a magam kedvéért. Ha elérem, akkor majd kiderül még, hogy mi lesz a továbbiakban. Nagyon-nagyon befolyásolni fogja az eredményemet, hogy mennyivel fogom túlszárnyalni. Itt ugye, ha már egy pár kilométerrel fogom túllépni a sebességet, akkor is már lesz Guinness rekord, és utána ki tudja még, hogy esetleg mennyi lesz az a határ, amit majd tényleg maximálisan el fogok tudni érni. Jóci, minden elismerésem a téd. Én nagy drukkolok neked. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én köszönöm szépen. Kedves nézők, végül néhány programot ajánlok az önök figyelmébe. Holnap 10 órától a harmadik fordulóval folytatódik a 10. Merbau Junior Open a Halasi teniszpályán. Az ingyenes játék és versenyzési lehetőség nyitott, bárki bármikor bekapcsolódhat a sorozatba. Nyáron is megtartja hagyományos foglalkozásait a Kiskunhalasi Sakklub. Július 16-án, 23-án és 30-án 10 óra 30 perctől várja a szellemi sport kedvelőit az Egyesület. A foglalkozások helyszíne a Közösségek háza.
Kedves nézők, én köszönöm ma esti kitüntető figyelmüket, további szép estét kívánok Önöknek. A viszontlátásra!